Gyere, Mutu! Ilyen pénzem van. Euró, ezt beváltják neked. Ebből megiszol egy deci bort, vagy valamit. Persze meg. Jó, nézd meg. Te most borotválkozol? Hát itt a tükörben. Itt szoktál borotválkozni? Jó, nagy fasz vagy, bazd meg. Hát már nincs tükör, mert eltört. De ez jobb. Az 7 év szerencsétlenség. Hát? Na, szép lesz úgy. Hát majd lehúzom magam. Azt hiszi? Benne leszek a tévébe? Benne akarsz lenni? Aha. Na, hol tegyünk fel mondja. téged? Akármely. Mónika Show-ba jó lesz? Mit? Mónika Show-ba? Igen. Gumicsőzbe. Nem, Demény Ferencet. Demjen Ferenc. Milyen zenét szeretsz, Mutu? Hogy a minden éli nélküled. Tovább. Na, nem tudod? Jimmyt nem tudsz? Az nem. De nehéz az iskolatáskám, olyan szép napos délelőtt, mert én mindig megvárja őtet. Na, tovább. Várjál, elvesztett gémátok, elhagyott gyöngyök, hol vagytok harmónia, Pester Gábor Demény Ferencen játszik. Ez egy 20-as megért, azt mondom. Na, csak összegyűlik a deci borra Hát? neked. Ez öröm, ez boldogság. Mennyi a nyugdíj? Ó, kevés, 26. 26 Hát 000. abból, Hát arról még Borotvára se telik. hát kaptam a... Honnan? Várjál, tapásot levágok! Hopp, hopp, ebben állj még! Úgy szeretnek, vakuljanak meg, úgy szeretnek. Jaj, Istenem, mit csináljak veletek? Jaj, Istenem, mit csináljak, meghoztam be magamot. Egy kicsit menj hátrébb, azt úgy. Hoppá! Na, a lábadat! Hopp, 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 áh! Hopp, mi? Ez az! Csapásoljál! Ez igen. Te néptáncoltál? Annak idején? Hát, Dika, a Mondd neki, népítáncos köszönöm a voltam. tévétől, mert már menni kell. Lakatos Tibi a főnököm. Köszönjél a tévének, mert már megyünk, jó? Jó, Kívánj jó napot, jó reggelt! hát így van. Na, valamit mondjál! Köszönj el szépen! Várjál. Jó reggelt kívánok, erőt, egészséget. Mi máma mulatni akarok. Úgy legyen! És Megyek a paphoz. úgy legyen, Mutu, és nem Hát? máshogy. Na, az ég megáldjon! Hát, Szevasz! Cső. szavaz.